Első felvonás, első szín. Verona, köztér. Sámson és Gergely karddal, pajzsal fölfegyverkezve jön. Sámson. Na, Gergő, most aztán semmit se fogunk zsebre vágni. Gergely. Az nem is tanácsos, mivel hogy aki zsebre vág valamit, azt nyomban dutyiba vágják. Sámson. Nem érted. Úgy kirántom a kardom, hogy olyant még nem ettek. Gergely. Hát ebben már igazságod lehet. Kirántott kardot még bizonyára nem ettek? Sámson. Ha én fölindulok, akkor mindjárt vágok. Gergely. Tudod, mit vágsz? Pofákat, de nem a másokét. Ahhoz te nehezen indulsz föl, komé. Sámson. De csak jöjjön ide egy montagú kutya. Tudom, Isten, fölindulok. Gergely. Nézd, aki fölindul, az mozog, ennél fogva, ha fölindulsz, el is indulsz, a bátor azonban áll. Sámson Nem áll, mihelyt megpillantok egy montagú kutyát, föl is indulok, meg is állok, mint a cövek. A montagújék minden pereputját fal mellé szorítom. Gergely De mi nem lányokkal harcolunk, komé. Sámson Bánom is én. Én senkivel se ösmerek irgalmat. Ha a férfiakat letepertem, következnek a lányok? Gergely. Csak hogy ezt ám a gazdánk nem hagyja helyben. Sámson. Majd helyben hagyom őket én. Gergely. Érzed annak a súlyát, amit most mondasz? Sámson. Majd megérzik a lányok. Nagy darab marha ember vagyok. Gergely. Marha vagy, annyi szent. Nagy marha. Ránst ki a fringiád. Jön két montagú cseléd. Sámson. Kard ki kard, kösbeléjük elül, Én majd födözlek hátul. Gergely. De én már hátul se födözlek föl. Sámson. Sose félts engem. Gergely. Félt a nyavaja. Sámson. Ne sértsük meg a törvényt, hadd kezdjék ők. Gergely. Én majd elsétálok előttük, pofákat vágok rájuk. Értsék, ahogy akarják. Sámson. És ahogy merik, én pedig fügét mutatok nekik. Tűrjék, ha van hozzá pofájuk. Ábrahám boldizsár jön. Ábrahám. Nekünk mutatja kend azt a fügét? Sámson. Csak úgy fügét mutatok. Ábrahám. Nekünk mutatja kend azt a fügét? Sámson félre Gergelyhez. Te, megsértjük avval a törvényt, ha azt mondom, hogy nekik mutatom? Gergely, félre Sámsonhoz. Dehogy. Sámson. Nem kenteknek mutatom, csak úgy, fügét mutatok. Gergely. Talán belénk akar kent kötni? Ábrahám. Dehogy is akarok belekötni kentekbe. Gergely. Mert ha akar, állok elébe, az én gazdám van olyan úr, mint a kendé. Ábrahám. De nem különb. Sámson. No, jól van, komé, jól van. Gergely. Félre Sámsonhoz. Mondd, hogy különb. Itt jön a gazdánk egyik atyafia. Sámson. Különbassz, gomé, különb! Ábrahám. Hazudsz! Sámson. Ha férfiak vagytok, vágjatok beléjük. Gergő, most mutasd a mestervágásod. Vívnak, Benvólió jön. Benvólió. Széjjel, bolondok! Leüti kardjukat. Bekardotok! Nem tudják, mit csinálnak. Tibalt jön. Tibalt. Hát kardolás e pipogyák közé? Na rajta, és nézz szembe a halállal. Benvólió. Békét akartam, dugd be kardodat, vagy jöjj is, mi együtt válasszuk el őket. Tibald. Kardal papolsz békét, utálom azt, akár a poklot, s minden montágút. Rongy, véd magad! Vívnak. Mind a két házból nép tódul ki, beleelegyedik a verekedésbe, majd polgárok jönnek botokkal. Polgárok! Fustét, botot, kést! Verd csak, üsd agyon! Fúj, kapuletek, fúj, fúj, montagúk! Kapulet hálóköntösben jön Kapuletnével. Kapulet. Mi lárma ez? Hé, adsz a hosszú kardom! Kapuletné. Mankót, mankót! Minek neked a kard? Kapulet. A kardomat! Vén montagú is itt van, hogy rázzarám ingerkedő vasát. Montagú montagúné jön. Montagu. Gaz kapulet, hagyj engem, hagyj, ha mondom, Montagúné. Lépést se tőlem, nem fogsz vívni véle. Herceg jön kíséretével. Herceg. Ti békebontó zendülő cselédek, szomszédi vértől mocskosult vasakkal, nem hallotok? Mit? Emberek, ti barmok! Hát lángotok az eretekbe zajgó bíborpatakkal oltanátok el? Halálfi, aki vérszínű kezéből lenemveti ádászkodó vasát, és most se hallgat feldühött urára. Csépcsup szavak miatt már harmadízben polgárviszály támadt, zavarva békénk. Miattatok, Kapulecs Montagú, Verona akpolgárai, pedig lerúgva tisztes, úri köntösük vén fringiát ragadtak vénkezükbe, rozsdás patvarkodástokat leverni. Hát az, aki még egyszer lázad itten, az életével fog fizetni érte. Mostan tehát mindenki hazatér. Te, Kapulet, azonnal én velem jössz, s te, Montagú, ma délután keres föl a városházi székülőtanácsban. tanácsban. Ottan tudod meg, mit határozunk majd. Még egyszer, aki nem megy most se, meghal. Montagú. Mond, kikavarta kavarta föl a régi harcot? Öcsém, te itt voltál a kezdeténél? Benvólió. Ellenfeled cselédje is tiéd, mikor kiléptem, már egymásra mentek. Én hát közéjük álltam, erre jött a vad Tibalt, kezében puszta karddal. Szitkot lehet fülembe, vívni hívott. Vagdalt a kardjával a levegőt, mely csak fütyült rá, sértetlenül. Aztán döfödjük egymást és büföljük. Sokan kifutnak, minden penge serceg, míg végre jön és szétválaszt a herceg. Mondta Góné. Hol Rúmeó? Mond, nem láttad te még ma? Jó, hogy nem volt a -e csúv csetepatéba. Benvólió. Egy órával korábban, hogy a szent nap keletnek arany ablakán kibukkant, bolyongni űzött nyugtalan kedélyem, a szikamor liget körül, amely nyugat felől övedzi városunkat, láttam fiad, ő már korán elindult. Hozzásiettem, ám hogy észrevett a fák alá lopódzott hirtelen. Én, mert tudom magamról, hogy az érzés mélyebb, mikor egész magunk vagyunk, érzésemet követtem, és nem őt, s kerültem őt, ki engem elkerült, Montagú. Hajnal felé már látták gyakran erre, locsolta a friss harmatot könnyével, felhőt dagasztott sóhaj fellegekkel. De amikor a mindent kedvelő nap távol keleten, auróra ágyán széthúzza a borongó kárpitot, szalad a fényelő borús fiam, bezárja a szobája ablakát, kicsukja onnan a napot, verőfényt és mesterséges éjszakát csinál. Búzs gondja egyre nő, akár az éjjel, ha jó tanás nem űzi végre széjjel. Benvólió. És nem tudod, bátyám, mi az oka? Montagú Ha sejteném, de erről nem beszél. Bembólió. Miért nem fogod hát vallatóra egyszer? Montagu. Faggattam én is, sok barátja is, de csak a szíve a tanácsadója, és erre hallgat. Nem tudom miként, előfordul ő a fürkész vizsga szemtől, akár a bimbó, mit rák csúnya féreg, és nem tárja ki a szírmait a légnek, és nem ajánlja szép arcát a napnak. Mihely tudjuk, miért hult e búrája, meglejük azt is, hogy mi a kúrája. Benvólió. Nézd, erre jő, siessetek tovább, törik, szakad, én meglelem okát. Montagu. Ha gyónna néked, bár lehetne hinnem, de boldog volnék, asszonyom, jer innen. Montagu és Montaguné el, Rómeó jön. Benvólió. Öcsém, jó reggelt, Rómeó, I, if you nap, up, Benvólió. Most múlt kilenc, Rómeó. Időnk a bú alatt hosszúra nyúlik. Az apám szaladt el? Benvólió. Az. Miért hosszú a napja Rómeónak? Rómeó. Mert nincsen, ami megkurtítsa testvér. Benvólió. Szeretsz valakit? Rómeó. Vége. Benvólió. Nem szeretsz hát? Rómeó. Az nem szeret, akit én szeretek. Benvúlió. Jaj, a szerelem szemre, oly szelíd, s goromba zsarnok, hogyha közelít. Rómeó. Jaj, ő magának mindig elegendő, szem is lát, bár szemén a kendő. Mond, hol leszünk? Ó, jaj, mi volt a patvar? Ne is beszél mindent hallottam itt. Sok-sok gyűlölség, tenger szerelem, veszett szerelem szerelmes gyűlölség. Ó, valami, mi semmiből fogant. Ó, súlyos könnyűség, komoly üresség, gyönyörű alakok, torz zűrzavarja. Ólom pehely, hideg tűz, éber álom. Beteg egészség, minden, ami nem. Így szeretek én, s ezt nem szeretem. Nem is nevetsz? Benvólió. Inkább sírok, barátom. Rómeó. Min sírsz, te jó szív? Benvólió. Jó szíved, baján. Rómeó. Aki szeret, mindig bolond, na lám, a mellemet a bánat súlya nyomta. Te tőlem elvetted, de erre nyomba több lett enyém. Szóval, mivel szerettél, nőt bánatom, s új békjóba verettél. Szeretni? Sóhaj füstje, kósza gőz, majd szikra tűz a szembe, hogyha győz, s ha fáj, könnyekből egy nagy óceán. Mi mást szeretni? Higgadt, tiszta téboly, édes vigasság, epe, ami szétfoly. Áldjon az ég! Benvólió. Várj, én megyek veled! Megbánsz nagyon, ha meg nem engeded! Rómeó. Csit! Elvesztettem önmagam, ne szóljál! Rómeó nincs itt, máshol valahol jár. Benvólió. Mondd meg nekem komolyan, kit szeretsz? Rómeó. Hát nyögjek is, beszéljek is. Benvúlió. Ne nyögj, csak mondd meg komolyan. Rómeó. Végrendelkezni kell szegény betegnek, beszélni kell annak, akit temetnek. Hát komolyan, én egy nőt szeretek. Benvúlió. Egy nőt? Hisz ezt sejtettem én előbb is. Rómeó. Micsoda ész vagy, s a hegyébe szép? Benvúlió. Így célt el nem hibáznék semmiképp. Rómeó de elhibáznád, mert neki hiába kupidó nyila, szűz, akár diána. A tisztesség a vértje, és ha víja, rajt széttör a szerelem csitri íja. Szerelmes csók kis ostromát kacagja, szemek s nem nyitja ki ölét a szent nőt is megszédítő arany. Szépsége gazdag, árva diadal, mert hogyha hal, szépsége véle hal. Benvúlió. Megesködött, hogy szűz marad? Azért? Rómeó. Igen, kucorgó, így hát pazér. A szépség, mit koplaltat a szigor, Sok szép reményt, utódot eltipor. Szép és nagyon jó, állja a delejt, Ő égbe jut, s engem pokolba ejt. Szeretni nem akar e szűzi lélek, S az esküje halálom, holtan élek. Benvúrjó. Akkor felejtsel emlékezni rá. Rómeó. De hogy felejtsek emlékezni, kérlek? Benvólió. Úgy, hogy tekints a többi nő felé, hisz annyi szép van még. Rómeó. De akkor én még szebbnek érzem őt, tökéletesbnek. Fekete álca hölgyek homlokán, arról beszél, milyen fehérek ők. Ki megvakul, az nem feledheti szeme a régi, drága kincsét. Egy nőt mutas, kinél nincs szebb a földön, s arcáról én azt olvasom ki majd, hogy nála is különb, százszorta szebb. – Eh, nem tanítsz feledni engemet, Benvúlió, de megtanítlak majd, nem engedek. Elmennek. Második szín Utca Kapulet, Páriz, Szolga, Jönnek Kapulet De Montagu épp annyi büntetést kap, akár csak én, nem lesz talán nehéz így két akcsonnak békében megélni. Páriz Mindkettőtöket megbecsül a város. Kár, hogy sokáig torzsalkodtatok. De most, uram, mit szólasz az ügyemhez? Kapulet. Csak azt, amit már mondottam te néked. Lányom alig forog a társaságban. Tizennégy év sem múlt fölötte el. Előbb fonnyadjon el két nyár virága, akkor megérik nászra majd a drága. Páriz. Volt már anya sok lány az ő korában. Kapulet korai virág elhervad korábban. Minden reményem a föld nyelte el, csak ez a lányka a földem reménye. De udvarold és kérd meg, drága Páriz, ha ő akar, akarom véle már is, ő válasszon ki téged szabadon, s neked szavam, áldásomat adom. Ma este nálam épp a féle bál van, sok-sok barátomat meginvitáltam. Jöjj el közénk, a házigazda hadd hogy a háza gazdagabb. A földi csillagok az égi pompa tüzét túlfénylik majd szegény lakomba. Üdülj tehát, mint ifjú, amikor a sántatél sarkára rátipor a piper és tavasz, meg annyi ringó szép lány között, aki akár a bimbó. Nézd mindjüket, figyeld, ne légy terest, s ki legkülön köztük, csak azt szerest. Ott lesz a lányom is, még kis leány, a sok között csak egy picinke szám. No, jöjj velem, a szolgának írást ad. Fickó, sies nagyon. Találd meg őket, kiknek itt vagyon nevük fölírva, mind házamba várom. Mond, jöjjenek el hozzám mindenáron. áron. Kapulet Párizs el. Szolga. Írva vagyon, de az is írva vagyon, hogy varga maradjon a rőfénél, szabó a kaptafájánál, halász az ecsetjénél, képíró a varsájánál. Engem pedig elküldenek, hogy találjam meg azokat, akiknek neve itt írva vagyon. De mégse találom meg benne azokat, akiket meg kellene találnom. Valami írás tudó, de ákos embert kell keresni. No, éppen itt jön. Benvólió és Rómeó jön. Benvólió. Eh, csak tűz oltja a tüzek parását, a kínok írja egy új fájdalom, és jaj gyógyítja gyötrelmek marását. Szédülsz? Kerengj a másik oldalon, fertőz be szemedet egy új ragályjal, s e régi méreg eltűnik ezáltal. Rómeó. Az útilapú is ajánlatos. Benvólió. Mire, barátom? Rómeó. A tört lábra pajtás. Benvólió. Mit? megbolondultál, te Rómeó? Rómeó. Nem én, de megkötöztek, mint bolondot. Tömlözbe dobtak, koplaltatnak, ütnek, folyton gyötörnek, s... Jó estét, barátom! Szolga. Jó estét! Tud-e olvasni az úr? Rómeó. Tudok. Az átkomat a nyomoromból. Szolga. Azt nyilván könyv nélkül is tetszik már tudni, de én azt kérdezem, tud-e olvasni az úr olyasmit is, amit lát? Rómeó. Ha ismerem a nyelvet és betűket. Szolga. Jól adja. Isten tartsa meg a jó kedvét. Rómeó. vár fiú! Tudok olvasni? Elveszi az írást és olvassa. Signor Martino feleségével és leányaival. Anselmo gróf szépséges húgaival. Özvegy Vitruvioné urasasszony. Signor Placentio kedves unoka hugaival, Merkúció és öccse Bálint. Tulajdon nagybátyám, Capulet feleségével és leányaival. Szép unoka hugom, Róza, Slívia. Signor Valentino és unoka Tibalt. Lúció és a Vidor Ilona. Visszaadja az írást. Szép társaság, és hova menjenek? Szolga. Föl? Rómeó. Hova? Szolga. Vacsorára a mi házunkba. Rómeó. Kinek a házába? Szolga. A gazdáméba. Rómeó. Lásd, ezt előbb kellett volna kérdeznem szolga. Elmondom én néked, ha nem is kérdezel. Az én gazdám az a híres nevezetes dúsgazdag kapulet, s ha a kigyelmetek nem a montagú házból valók, kérem jöjjenek el szintén, hajtsanak föl nálunk egy kupabort. No, Isten tartsa! El. Bembólió. Kapuletéknek ősi ünnepén szép róza is ott lesz, akit szeretsz, és meg annyi tündérlányka Veronából. Jöjj fel, bíráló szemmel mérd az arcát az ő arcukhoz, s gondod, elzavarjuk, a hattyúban meglátod majd a varjút. Rómeó Ha a hívő szemem vallása csalfa, legyen a könnyem tűz, mert mást szerethet, s ha nem fulladt meg eddig, vízbe halva, hát tűzben égen el, mint az eretnek. Ő nála nincsen szebb, a napvilágnál nem járt különb, mióta a világ áll. Benvúlió igen, mivel csak őt láttad szüntelen, a képelenget mind a két szemedben, de hogyha e kristály mérlegre tennéd az egyik serpenyőbe a szerelmét, s másikba a sok lányt, már nem adózna úgy néki szíved, s könnyű volna róza. Rómeó No, elmegyek, de nem ront meg az álom, csak őt imádom, ott is őt csodálom. Elmennek. Harmadik szín Szoba kapuleték házában. Kapuletné és dajka bejön. Kapuletné. Hol a leányom dajka? Hívd be őt. Dajka. Már hívtam, oly igaza, mint igaz, hogy szűz voltam tizenkét éves koromban. Hé, báránykám, madárkám, elnye, hol van? Hé, Júlia! Júlia jön. Júlia. Ki hív? Dajka. Anyád. Júlia. Anyám. Nos, itt vagyok, mi tetszik? kapuletné. Hát azt akarnám, Dajka, hagy magunkra, négy szem között. De nem, jöjj vissza, Dajka, inkább te is halld, mit beszélgetünk. Tudod, hogy a kislányom már nagyocska? Dajka, órára is megmondhatom korát. Kapuletné, még nincs tizennégy. Dajka, tizennégy fogamra, miből alig lehet ma, azt hiszem, négy. Még nincs tizennégy. Mondjátok, mikor lesz mostan vasas Szent Péter napja? Kapuletné, Két hét és pár nap múlva. Dajka. Mindegy, bármikor azon az éjszakán lesz épp tizennégy. Zsuzsim meg ő, Isten nyugtassa őt, egyívású. Zsuzsim elvette Isten, nem érdemeltem. Szómiszó, mi szó, azt mondom, vasas Szentpéter lesz tizennégy, akkor bizony, emlékezem rá. A földrengésnek már tizenegy éve, s én éppen aznap választottam el, mivel hogy űrmöt kentem a csöcsömre. Kün a galandúcnál sütött a nap, az úrral akkor man továba jártak, van még eszem csak, szómi szó, azt mondom, mikor a mellem bimbaján az űrmöt lenyalta ez a kis csacsi, spanyar volt, dühösködött, így rázta a csöcsöm. Most recs galandúc, ész nélkül futottam, zargatni sem kellett nagyon. Hát ennek épp tizenegy éve van. Már állni is tudott a Szent Keresztre, futkározott, bóklászott erre-arra, előző nap beverte homlokát, és az uram, nyugtassa őt az Isten, fréfás egy ember volt, fölkapta nyomban. No, no, mondta, kislány, az arcodra estél. Ha több eszed lesz, majd hanyat teselte, ugye, Julis? Aztán a kis komiszka már is csitult, s azt mondta rá, aha, Nolám, a tréfaság valóra válik, ha ezer évig élek sem felejtem. Ugye, is, mondotta az uram, s a kis komiszka rávágott. Aha! Kapuletné. Elég legyen már, kérlek, végre hallgass! Dajka. No, hallgatok, de hát muszáj nevetnem, hogy elcsitult, s azt mondta rá, aha, pedig bizisten oly nagyocska púp volt a homlokán, mint egy kokas monya. Rútul beverte, rít keservesen. No, mondta az uram, arcodra estél, ha több eszed lesz, majd hanyat teselte, ugye, Julis? S csitulva szólt. Aha. Kapuletné. Csitulj te is, ha mondom, csit, dadus, csit. Dajka. Csit, szót se hát, Isten tartson sokáig, sosem szoptattam íj remek babuskát, csak azt kívánnám még megérni, hogy majd férhez mehes. Kapuletné. Férhezmenésről én is éppen erről szólnék veled. Mondd, Júlia leányom, hajlandó volnál férhez menni te? Júlia. Nincs a világon ennél szebb dolog. Dajka. Nincs szebb dolog, ha nem volnék dadád, azt hinném, te szoptál bölcsességet kapuletné. Gondolj rá hát, ifjabb nők te nálad itt Veronában, s mind előkelőek, most már anyák. Ha visszagondolok a te korodban, én is anya voltam. Te meg leány, száz szónak is egy a vége, a délceg Páris kéri a kezed. Dajka. Az álma férfi, kislány, párja sincsen széles világon, férfi az, viaszkból. Kapuletné. Ilyen virág nincs Verona nyarában. Dajka. Virág, jól tetszik mondani virág. Kapuletné, mit szólsz, szeretnéd ezt a nemes úrfit? Ma este a bálunkra eljön ő is. Olvasd az ifjú Párizs kedves arcát, e könyvet, mit a szépség tolla írt, figyeld a sorok kedves vonalát, egyik a másnak csak tartalmat ád. S ami a könyvben tán rémlik kavargón, azt a szemében megleled, a margón. Szép, drága könyv, kötetlen és szerelmes, csak egy kötés kell, és tökéletes lesz. Aztán, amint tengerben él a hal, csinos külső gazdag belsőre val, hiszen a könyv is úgy kívánatos, mikor aranyszót zár aranykapocs. Zárd el magadba ajándékodat, s nem lesz ezáltal kisebb, vékonyabb. Dajka. Sőt, vastagabb a jó férttől a nő. Kapuletné. Egy-kettő, mond, tudnád szeretni Párizt? Júlia. Szeretném látni, hogy szeressem-e, de nem lövellem a tekintetem mélyebbre, csak mint meghagytad nekem. Szolga jön. Szolga. Jaj, nagyasszony, a vendégek meggyöttek, a vacsorát föltállalták, a kisasszonyt keresik, a kamrában szidják a dajkát, mint a bokrot, minden tótágastál. Én futok fölszolgálni, kérem, jöjjenek tüstént, kapuletni. Tüstént? Szolga el. Leányom, a gróffal beszéljél. Dajka. Menj, fruska, a szép napra jő, a szép éj. Elmennek. Negyedik szín Utca Rómeó, Merkúció, Benvólió, öt-hat állarcos, fákjavivők és mások jönnek. Rómeó De mentségünkre szólsz-e azért néhány szót? Vagy ajtóstó be behírtelen? Benvólió Efféle móka nem divat manapság, ámor se kell itt, bekötött szemekkel, aki tatáros pingát lécnyilával, madárjesztőként riasztja nőink, s bemagolt mondók, amit dadogva nyögünk súgó után, mikor belépünk. Csak tartsanak annak, minek akarnak, a táncolókkal tartunk, és sipirc. Rómeó, fákját nekem, én nem tudok bokázni, sötét vagyok, inkább világítok. Merkúció, nem, Rómeóm, táncolni kell neked. Rómeó. Ti rajtatok a könnyű táncipellő, akár az álom, ám a lelkem ólom, a földre húz le, nem bírok mozogni. Merkúció. Szerelmes vagy, vedd ámor röpke szárnyát, s elszállsz a földről, hogyha felkötöd. Rómeó. Ezt kötve hinném, úgy belém kötött, úgy megbökött nyilával, lengetollán nem szállhatom túl habánatom a szerelemnek terhe földre roskaszt. Merkúció. Roska terá, terheld meg te a terhét, gyöngécske lény az, enged egy nyomásnak. Rómeó, a szerelem gyöngécske? Aj, de durva, vad, herciás és szúr, mint a tövis. Merkúció, ha durva véled, légy te véle durvább, hogy hogyha szúr, és így alát kerül majd. Adj hát hamar arcomra egy tokot. Álarcot ölt. Maszkot a maszkra. Bánom is, kutassa a kandi szeme rút arcátlan arcot, a képtelen kép majd pirul helyettem. Benvólió. Gyertek, kopogjunk, és mihet beléptünk, ki kiforgassa emberül a lábát. Rómeó. Fákját nekem, a léha széltoló csiklandja sarkal a holt, asszú deszkát. Én azt tartom, mit az öreg apáink. Csak nézek, és majd gyertyát tartok inkább. Nagyon únom egy gyönyörű világot. Merkúció. Világtalan ki unja a világot, vak vagy, a szerelem gödrébe hultál, fülig ganéba, tisztesség, nemesség, én majd kihúzlak. Hagyd azt a világot. Rómeó. Melyik világot? Merkúció. Nos, úgy állasz avval, lobox, sziporkázol, mint lámpa nappal. Hallgas rám, ha gyönge is a szóvic, amit tanácsolok néked, mégse kófic. Rómeó. De az se lenne éppen jó dolog, ha most bemennénk. Merkúció. Hát miért gondolod? Rómeó. Mert éjszaka erről álmodtam. Merkúció. Én is. Rómeó. Mit? Merkúció. Azt, hogy aki álmodik, csaló. Rómeó. Csak öncsaló, mert álma az való. Merkúció. No nézd, a máb királyné járt te nálad, a tündérek bábája, Oly parányi alakban jön, mint városi szenátor mutató ujján a gyűrűs agátkő. Aprócska, kis könnyű fogadba hajt át az emberek orrán, amikor alusznak. A kerekek küllője nyurga pókláb, a hintó födele egy szöcske szárny, a hámja finom pókhálófonál, gyeplője a hold lucskos sugara. Ostornyelet tücsök comb, rosta szíja, Csöpp, szürke mentés szúnyog a kocsis, fél akkora, mint a kövér kukac, mit restseléd az ujjából vakar ki. A kocsi egy üres mogyoró, a mókus eszkábálta, vagy a vén szú, kik ősidőktől tündér kocsi gyártók. Így robban át a szeretők agyán éjente, és az álmuk szerelem. Udvarló térdén, s udvarlás az álma, fiskális ujján és az álma pördíj, nők ajkain is álmokban csókolódznak, de máb, ha mérges, szájuk hólyagos lesz, mivel a habcsók nékik is megárt. Nem egyszer udvaronc orrába vágtat, és az erre már kitüntetést szagol, máskor désmás malacka fark hegyével csiklandja az alvó papocska orrát, és az plébániáról álmodik majd átrobog a katona agyán, és álma sok-sok nyakszelés, spanyol tőr, les és roham, aztán öt ölni mély. Jó nagy ivászat, hirtelen a dobszó fülében, fölriad, ocsúdik, kicsit szedi a szenteket az égből, s megint elalszik. Ő a máp királyné. Lovak sörényét éjjel egybefonja, csombókos hajba süt varázsgubancot, s hogy szerte bontod, az babonaság. Boszorka ő. A lányt, ha háton alszik, megnyomja. Terhet bírni így tanítja, hogy jól feküdjön majd asszonykorában. Ő az ki, Rómeó. Hallgas, Merkució, hallgas! Semmit beszélsz! Merkució. Hisz álomról beszélek, amit csupán a henye agyvelő szült, és semmiből a képzelet koholt. Matériája vékony, mint a lég, és csapodára, mint a szél, mi mostan észak fagyott keblén kacérkodik, de nyomba megharagszik, délre rebben, s csorgó harmadba fürdeti az arcát. Bembólió. E szél, miről szólsz, elfújt minket is, megvacsoráztak már, későn jövünk. Rómeó. Sőt, tán korán, Egyszerre sejti lelkem, hogy a sors, mely a csillagokban csüng még, az Éji bálon kezdi meg komor, szörnyű futását, és unt életem, mit a mellem bezárok itt, gonosz csellel kora halálba kergeti. De ő, ki kormányozza a hajómat, vigye vitorlám! Végurak, előre! Benvúlió. Dob szót rá! Mind el. Ötödik szín Csarnok kapuletházában, zenészek várakoznak, szolgák jönnek. Első szolga. Hol az a lábas, Anti? Tányérokat kéne váltani, de az nem váltja, inkább nyalja. Második szolga. Csak egy-két étek fogó mosogat, az is ilyen mosdatlan. Piszokság. Első szolga. Arréba székekkel, odébb a pohárszékkel, vigyáz az ezüstárra, Hajtást, így majd félre nekem egy kis marcipánt, ha szeretsz, és sugd meg a portásnak, hogy engedje be a köszörű zsuzsit meg a nellit. Második szolga. Mit akarsz, szimbora? Első szolga. Oda ben a nagy szálában minnyájan titeket keresnek, hívnak, kajtatnak, hajkurásznak. Második szolga. Hát nem lehetünk itt is, meg ott is. Kitartás, gyerekek, csak egy kis kitartás, végül úgy is nekünk marad a java visszavonulnak. Kapulet, Júlia, családtagok, vendégek, álarcosok jönnek. Kapulet Isten hozott, urak, a nők, akiknek lábán nincs tyúkszem, mint táncolni vágynak. Á, hölgyeim, kikosarazza ki a táncosát, az illetőt bizonyal gonosz tyúkszem kínozza, eltaláltam? Isten hozott urak! Hely, hajdan, én is állarzba voltam, spajzán, drága szókat tudtam susogni a szép asszonyok fülébe. Ennek vége, vége, vége. Á, ah, uraim, húzzátok rá, zenészek! Helyet, helyet! Forogjatok, leánykák! Zene, tánc. Több fény, te fickó, férre azt az asztalt! Olsd a tüzet ki, mert van, ugye remek, fiú, e házi bál. Csak ülj le, Kapulet bátyám, csak ülj le. Mi eltáncoltuk már a táncainkat. Mikor esett utolszor, hogy mi ketten álaszba voltunk? Öreg Kapulet. Harminc éve annak. Kapulet. Ne mond öreg, nincs annyi, nincsen annyi. Lucenció pünköstkor esküdött, s bár gyors a pünköst, csak 25 éve lesz ennek, és akkor állarzba voltunk. Öreg Kapulet. Több éve annak, a nagyobb fia a harmincat tapossa. Kapulett. Mit beszélsz te? Két év előtt még nagykorú se volt. Rómeó. Ki az a hölgy, ki ottan amaz úrnak ékíti karját? Szolga. Nem tudom, uram. Rómeó. A fákja tőle izzóbb lángra lobban. Szépsége úgy süng az éj arculatján, mint fényes ékszer szerecsen fülén. Túl szépe földre, nem való ide ki hófehér galamb, ahhoz hasonló, s aki körülötte van fekete holló, a tánc után majd meglesem, hol ül, s érdes kezem kezétől üdvezül. Szerettem eddig? Nem, tagad le szem, csak most látok szépet, mai jelen. Tibalt. Hangjából ez csak mondtágú lehet. Add tőrömet, fiú! A semmi házi állarc alatt merészkedik közénk csúfolni, meggyalázni ünnepünket? az őseimnek százszor szent nevére, bűnnek se tartom, hogy kifoly a vére. Kapulet. Ugyan, mi lelt öcsém, miért viharzol? Tibalt. Bátyám, ez ellenségünk, Montagu. Állarcba jött gúnyból a semmiházi, hogy meggyalázza éj ünnepünket. Kapulet. Ifjú Rómeó? Tibalt. A gaz Rómeó. Kapulett. No, csöndes egy, te kedves öcs! Ne bánsd őt, hisz úgy viselkedik, mint nemes úrfi, s őszintén szólva Verona dicséri, milyen derék és jól nevelt fiú. A város minden kincséért se hagynám, hogy itt az én házamban sértegessék. Csitúj le és ügyet sevesre áll. Parancsolom, tehát szépen fogadj szót. Nézd nyájasan, a homlokot sem morcold, efféle bál az más modort kíván. Tibalt. És más vendéget, mint ez a zsivány. Én nem bírom. Kapulet De el kell bírnod őt. De ségfiam, mondom, bírnod kell őt. Menj! Te vagy a házigazda itt, vagy én? Menj! Hogy nem bírod el őt, te? Isten őriz! Vendégeim fölkoncolott talán? Kakaskodol! Ki a legény a gáton? Tibalt De ez gyalázat, bátya! Kapulet. Menj, ha mondom, orcátlan kölyke, az vagy, az, fiacskám. Még ráfizetsz tréfádra, jól vigyázzál. Megjárhatod nagyon, csak kezd kivélem. Úgy szíveim, igen, te zöld kamasz, menj, Csitújkülönben különben. Több fényt erre, szégyen, majd elcsitítlak. Vígan, szíveim! Tibalt. Izzó dühön békítitek szelíden, s most és düh rázza minden ízem. Megyek, de az a béke, mely ma édes, majd nem sokára keserű epés lesz. El. Rómeó. Szentségtelen kézzel fogom ez áldott, szentséges oltárt, ezt a lágy kacsót, de ajkam e két piruló zarándok jóvá teszi és bűnöm föloldja csók. Júlia. Zarándok, a kezed mi végre bántod? hisz jámbor áhítat volt az egész, a szent kezét is illeti zarándok, és csókolódzik akkor kézbe kéz. Rómeó. Szentnek, és zarándoknak hát nincs -e ajka? Júlia. Van, ám de csak imádkoznak vele. Rómeó. Ó, szent kezed, ajkat kövesse rajta, hald meg imám, ne lök pokolba le. Júlia. A szent csak áll, bár hallja az imát. Rómeó. Állj, s a jutalmat én veszem im át, ajkattól ajkam így lesz bűntelen. Megcsókolja. Júlia. De ezzel az én ajkam bűnösebb lesz, Rómeó. Bűnös? Te unszolsz bűnre szüntelen, add vissza bűnöm. Megint megcsókolja. Júlia. Jaj, de értesz ehhez. Dajka. Egy szóra kéret az anyát, kisasszony. Rómeó. Ki az ő anyja? Dajka. Ej, fiatal úr, a háziasszony az ő édesanyja. Én dajkáltam lányát, kivel beszéltél, és mondhatom, hogy jól imádkozott az, aki megkapja egykor. Rómeó. Kapulet? Szívem az ellenség prédája lett. Bembúlió. Gyerünk, a játék elvadul, elég! Rómeó. Ó, oh, jaj nekem, az életem a tét. Kapulet. Hová szaladtok így hamar, urak? Fölhajthatunk még egy néhány pohár bort. Hát mentek? Akkor köszönöm ti nektek, kedves barátaim, jó éjszakát. Fákják a terre! Nos, gyerünk az ágyba! Az öreg kapulethez. Bizony öreg, most már öreg idő van, menjünk aludni. Mind el, csak Júlia és Dajka nem. Júlia. Jöjj csak, dadus! Ki ottan az az úr? Dajka. A vén Tibérió első fia. Júlia. És az, aki most az ajtó felé megy? Dajka. Na várj, az az ifjú Petrukió. Júlia. S ki nem táncolt ma este ott mögötte? Dajka. Nem ösmerem. Júlia. Menj nyomba, kérdezd meg nevét. Ha a nős, akkor a sírom lesz a nászi ágyam. Dajka. A neve Rómeó, egy montagú, nagy ellenségtek egyetlen fia. Júlia, ó gyűlölet, te Anya szerelemnek, Korán láttam meg, s későn ösmerem meg, Milyen csodás, csodás a szerelem, Halálos ellenségem szeretem. Dajka, mi az, mi az? Júlia, egy vers a táncosomtól, Tanultam az imént. Dajka, no, jössz, kincsem, Elment a vendég, most már senki sincsen. Elmennek. Kar, belép. A régi láz most meghalt, üt az óra, új szerelemnek kell kigyúlnia. A szép lány, kit imádott Rómeója, nem szép neki, csak egy szép, Júlia. Immár szeretik egymást mind a ketten, rokon szemükbe lobbadoz a láng. De a fiú a harctól visszaretten, és szörnyű gát ijeszgeti a lányt. Rómeó, mint ellenség, szólni sem mer, nem val neki, csak egyre bújdokol. Júlia vívódik vadszerelemmel, ő sem találja édesét sehol. De majd erőt, időt lelnek hamar, s megédesül az, ami most fanyar. Elmennek.